Én nekem van egy akciótervem, hogyha hajlandó mindenki hasszafeküdni egy függőleges vonalba, tehát a domb aljától, ettől a vonaltól egész fel ugye a csúcs irányába, és mindenki így átöleli a dombot. Aha. Az lenne a valami. Csináljuk. Öleljük át a dombot. De azon a dombon? Ott? Az kié volt különben? Várj, az kié volt? Az az Elekesé volt, vagy a tiéd volt? Nem volt, az az enyém volt. Az a tiéd volt. A domb az enyém volt. A pikály, ez volt a pikály? Nem, ez az Elekesé. Ez az Elekesé, a pikály, hát a fa melyiken volt? A fa ezen volt, a cseresznyefa, de végül csak itt dolgoztunk ezen a dombon. Amikor először kiosztottuk, akkor az egy ezt, hogy átülelni a dombot, ez nem volt meg? Ez nem volt meg, ez sose volt meg. Ezt én most találtam ki erre a napra. Nagyon jó! Görbe, de jó! Nyomom! Óriási! Felállni! Én nem akarok öregedni, mert nekem föl kell nevelni 2 kisgyereket. Hihetetlenül megszépít dolgokat az a tény, hogy valahol fiatalok voltunk, és az teljesen mássá tesz olyasmit, amit különben nem bírnál esetleg elviselni, vagy mit tudom én. Igen, neked 2 kisgyereked van. Így van, és én ezeket fel kell neveljem. Na akkor megmagyarázhatjuk a különbséget, mennyi idősek a gyerekeid? Hát most az egyik 6 éves, a másik mindjárt 5. Az enyém 29, és éppen most diplomázott. Tehát ez egy, ugye? Igen. Te fiatal maradsz, mert muszáj neked. Én meg már megvénülök, mert én már nincs feladatom. Nincs feladatom. Van egy pár olyan szakmai dolog azért, ami kimaradt, érted? Az, hogy a land art, az volt egy ilyen halmos land art jelenség, érted? Arról kellett volna kérdezni, arról kellett volna beszéltetni őket. Tehát arról a szakmai fórumról, mert ezek itt mind nosztalgiáznak, az egyik vénül, a másik nem, de nem ez a lényeg. Még nem volt világos, hogy mennyire keményen legyen, hol kell elhelyezkedjen a homok. Hát ugye azt szeretném, hogy a belepréselt szöveg az jól látható legyen, ugyanakkor védje ez a perem. És ennek a magasságát így tapasztalom ki. Mátyás Laci munkásságán belül, grafikai munkásságán belül a nyomtatás, a nyomhagyás, a nyom rögzítése központi szerepet kap. Ebben az esetben a nyomtatás egy speciális ajándék. A 8 éves kisfia Dávid vezeti a mozdonyt, és egy külön nyomot ír, azaz ráír az amúgy nyomtatásként született grafikákra.
jön be a várba, mert más is fehér ló van. Menjen fel, itt álljatok fél. Nem lesz. Hagyjad, hogy menjen. Különböző tárgyakat vásárolok föl egy olyan közösségtől, amely magában vegetál, de várja a szebb jövőt, ami nagyon nehezen fog elérkezni, vagy nem is fog elérkezni, vagy nem is volt soha. Tehát fölvásárolok bizonyos tárgyakat, és az üzlet az mindig piszkos, tehát talán itt kerülnek kontaktusba a művészettel, meg a művészet szabadságával, hogy megnevezem tiszta üzletnek, és ezt etikailag betartom, ezt az aktust.